megbeszéltem magammal. Várjál, jó helyen vagyok? Ó, nem tudom. Nem tudom, melyik oldalon szeretek lenni. Hát, nem tudom még most sem. De azt sem tudom, hol vagyok. Jaj, pont nem ezt az oldalt. Ezt nem szeretem, ezt az oldalt. Béna vagyok. Ó, Istenem. Azt sem tudom, hogy itt merre induljak el? Szika. A bot megölt. Jaj! Megijesztett az a... Jaj, ez az enyém. Mindenkit lövök. Nem tele. Olyan rohadt messze vannak ezek az emberek. Persze el nem is látom őket. Ez a pálya nem. Jaj! Tors, megijesztettél! Miért ugrálsz be az ablakokon? Nem bírom ezt hova tenni, hogy nem néznek rám és megölnek. Veletek ilyen történik? De messze vagy. Hallod, ezek a botok, ezek komolyan mondom, ezek kiképzett terroristák. Hát de nem lehet őket, ugrálva lőnek, ilyenek. Nagyon durvák, Terminátor botok. Hánát lőttem a gyereket el és falon mutatta. Yeah, szép PP-m! Láttátok már az én szép PP-met? Az a neve, hogy I know you want it. És rózsaszín. Majd megmutatom. Negev. Ó, ezen a Negevvel csak így ilyen sorozatot kell lőni. Az enyém az. Negev. Sorozok. A bot az meghalt tőle. Kirogy és megölsz. Megint nem jó helyen vagyok.
hülye botot nem bírom megölni ezzel a szarral. Ez a legutálatosabb fegyver, ez a revolver. Semmire nem jó. Aj, te meg legyél mögöttem. Na. Átjutottatok már a revolveren? Átmentetek már a revolveren? Hát ez szörnyű. Előilletes, hagyj öljelek már meg ezt a szarra. Ó, köszi! Ne! Ne akarták késelni? Iszonyú vagy hallod. Hát mi? Persze, majd hagyom, hogy lekéselj, azt visszajussak a revolverhez. Nem vagyok én hülye. Nem ejtettek a fejemre anyucék. Mondhatjuk úgyis. Tas, nézz ide! Üdvözöllek! Oh. És miért rivengelsz? Yes, yes, yes. Jajjaj! Pápá botika. Valaki eléste az arany... Te voltál, Giorgio! Nem mondod? Aranykéses vagy. Oh, nyertél! De ügyi vagy. Oh, én akartam nyerni. Mindjárt sírok. Na mit játszunk? Versengő?